Kelettél esténként az ágyam, te lettél, ki későn hazavár. A fahé méz a teámban, a hópej a kabáton, te lettél, te lettél igazán. Miattad várom úgy a reggelt, miattad húzok korcsolyát. Az égő sor az ablakon, sok hóember az utcákon, miattad, csak miattad oly szép. Mert nem számít, nem kár, ha nincs, ha még ne bánt. Nem kell dísz, csak tarts még melegen, mert te lettél a karácsony nekem. Te lettél, aki mosolyoddal éltet, vacsorával vár. A fa alatt az ajándék, egy rossz napon a menedék. Te lettél igazán. Nem kell luxus, nem kell semmi drága, csak egy takaró, mi forrón ölel át. Hiszen otthon lett az álmokból, család lett az imákból, a karácsony csak együtt lett szép. Mert nem számít, nem kár, ha nincs, ha még ne bánt. Nem kell díj, csak tarts még melegen, mert te lettél a karácsony. Ahogy visszagondolok a gyerekkori karácsonyokra, a kántálás jut eszembe, a pásztorjáték, a karácsonyi fények. Aztán idővel ez ugye kibővült. Bejött még a mézes kalácsütés, persze a közös nagytakarítások, a közös karácsonyfa díszítés, meg az éjféli szent mise, ami nélkül nincs karácsony. De összességében mindebben a család volt az, ami közös. Úgyhogy nekem azt hiszem, hogy a család nélkül nincs karácsony. Fú, mi nélkül nincs számomra karácsony? Talán én is mondanám az éjféli misét, mégis az a karácsonyi ünnepkörnek talán a csúcspontja. De emellett a vacsora, a fadíszítés, meg a jó töltött káposzta, estére, aztán másnap mondjuk a nagyszülők látogatás, a család látogatás, meg különböző ilyen karácsonyi hangulatú filmek, zenék hallgatása, úgyhogy azt gondolom, hogy valahogy ez hozza meg a karácsonyi hangulatot, na meg ugye nincs karácsony Kevin nélkül.